Hello, sziasztok! Krisztina Réka vagyok, és ez ennek az olcsó sminksorozatnak a második része, amikor is egy kicsi plusz beleadva meg fogok mutatni egy olyan sminket, ami könnyen átalakítható nappali, egyszerű hétköznapi sminkből egy alkalmibb sminké. Ez már nyilván az alkalmibb állapot, viszont az egyszerű hétköznapi részét is nagyon sokszor szoktam viselni. Ugyanazokat a termékeket használtam, mint az előző videóban, egyetlen egy változtatással, ugyanis hozzáadtam egy sí fekete-fehér szemceruzát, de egyébként minden más termék megegyezik az előző videónak a felhasznált termékeivel. Ebben a videóban viszont nem csináltam meg újra az egész procedúrát, csak a változtatásokat mutatom meg, vagyis a szemet. Tehát az alapozás, a kontúrozás, a highlightolás, a szemöldök, a púder, minden ugyanaz, mint az előző videóban, úgyhogy, hogyha nem láttátok még azt, akkor klikkeljetek rá, nézzétek meg, és pontosan ugyanúgy csináltam mindent, csak kamerán kívül. Remélem, hogy tetszeni fog nektek a videó, remélem, hogy tetszik ez a smink is, és akkor kezdjünk hozzá! Az ajkaink ápolását sohasem szabad kihagyni. Én ezt a chapsticket a nagymamámtól kaptam, Amerikából hozta, sajnos itthon nem kapható. Az előző videómból talán felismeritek ezt a Lovely Nude Makeup Kit palettát, amit nagyon-nagyon szeretek, és ebből a palettából most csak két színt fogok használni. Először ezt a csillogos, elég szépen pigmentált, sötétebb bés színt. A szemhéjpúdert most a szemem teljes egészére fel fogom vinni, a mozgó részre és egy kicsit fölé is. Ezután visszatérek a már szintén ismerős Avon palettához és egy ferde ecsethez. A sötétbarnát fogom használni, és a szemem külső V-jére fogok egyedül festeni, egy kicsit a szempilláim tövébe is, de csak is a szemem külső részén. Ezután az alsó szemhéjamra is felviszem. Most pedig az árnyékolás következik ezzel a világos barna színnel és egy blending brush-sal. A Lovely Nude paletta legvilágosabb színét használva kiemelem a szemöldökcsontomat, és átmenetet hozok létre a barna és között a világos szín között. És ez az a pont, ahol ez még lehet egy nappali smink is, igazából csak egy gyors szempillaspirázázás tartozik még hozzá, és kész is van. Elég sokszor szoktam ezt viselni hétköznapokra, például suliba, vagy bármilyen nem igazán elegáns rendezvényre is simán. Az átalakítás nagyon egyszerű lesz. A sí fekete-fehér szemceruzának mindkét színét fogom hozzá használni. A fehéret a vízvonalamra, az alsó vízvonalamra. Ez a kis trükk megnyitja a szemeimet, és nagyobbnak fognak látszódni tőle. A feketével pedig cicaszemeket fogok húzni magamnak, és beleolvasztom ebbe a sminkbe a sötétbarna szemhéjpúder és egy felderzset segítségével. A szem kihúzásának most kétféle technikáját fogom bemutatni. Az egyik az, amikor mindkét kezemet használom, ezt inkább a kezdőknek ajánlanám. A másik pedig ez az egykezes technika. Ez viszont már egy kis tapasztalatot és gyakorlást igényel. Most pedig ezzel a fekete szemhéjpúderrel és egy vékonyabb kis ecsetkével ki fogom javítani az esetleges apróbb hibákat, amiket a szemceruzával való kihúzás közben ejtettem, ezért nem probléma, hogyha nem dolgozol tökéletesen, ugyanis tényleg nagyon-nagyon egyszerű minden hibát kijavítani. Most pedig visszatérek ehhez a ferde ecsethez és az Avonos sötétbarna szemhéjpúderhez. Ezekkel fogom a fekete vonalat a sötétbarna árnyékba beleolvasztani.
Most pedig a világos barna szemhéjpúderrel az árnyék minden élesebb vonalát elhalványítom. És ezután nincs más hátra, mint a gyors szempillaspirálozás. A spirált több rétegben szoktam felvinni, az első réteg után kicsit hagyom száradni, de csak annyira, hogy még formálhatóak legyenek a pillák. Így műszempilla nélkül is drámai hatást érhetünk el. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, remélem, hogy tetszett, inspirált titeket, esetleg ti is megpróbáljátok. Ha bármilyen kérésetek vagy kérdésetek van, keressetek meg Facebookon vagy Instagramon. Hajrá a sminkeléshez, legyen szép napotok! Puszi!